Boldog új évet mindenkinek! Itt van a családom, mindenki bulizik. Sokkás asszony. Hello! Rita a telefon. Igen. Buli van. Várjál, most üzentek, várjál. Csak üzentek, szeretnék. Anu leesett. Ez a izé. Haragd vissza. Hát ilyen Halló, komolyan mondom már, nem hiszem el, otthon érdekes nem jött le. pedig nem. Köszi a 20 feliratkozót. Hát gyönyörű vagy. Nem omlán azon. Ricsi, gyere, csináld meg, mert leesetnek, azt nem szól, hogyha ráteszem. Azért. És mi van a zenével? Most hallgatott el. Jó, akkor mindjárt. Nem szól. Mert beizél. Kicsit lassabban, Kristóf, mert lekúrtad a trombitáját. Nem. És hol az én telefonom? Hol van, miért nem vitted? Hát arról ment a zene. Nem, Ott hagytam. most a Móniéről ment. Ott hagytam a telefonon az ágyon. Az ágyon hagytam direkt a telefonon. Ott hagytad ki. Jaj, jaj, jaj. Mi volt? Mi volt az? Mindenki szépen be van öltözve, mint a partiba. Muti a testedet. Mi esett le? Nem tudom. Itt van. Nagyon jó idő van ott kint. Hideg van. Éjfélig fel leszünk. Addig vlogolok egy picit. Ja, mit csinál? Van egy olló vagy egy kés? Olló vagy egy éles kés? Játszunk. Itt a kis Danika. Mutatkozz be! Hello, én Dani vagyok. Olyan? Itt a anyuszi be van öltözve szépen, ő is egy ilyen kis fillingbe, mutatkozz be! Sziasztok! Köszi a 20 feliratkozót! Szikszallagod van itt? Hogy kell gyermen? Tudod, a Danika úgy fújja, hogy tiszta nyál, azt feláldott a papír. Megkülheptünk. Jaj. Milyen jó, hogy a bátyád ezermester, mi? Szólok, 20 000 forint volt? 20 000 forint volt? Nem, 20 000, hogy megtalálom neki. Ja. Ezermester, nem Dani, tudok megcsinálni. Nagyon szeretném. Én tudom. Hoztam neked ilyen ügyét. A szobában. Nem, Hát, Milyen jó illata van! Jössz valami? Lesz valami? Itt vannak a parti fújók! Játszol Danikával. Mindjárt. Elszállt vlogolok egy picit azt utána. Na mi ez a jóság? Szilveszter van. Boldog új évet mindenkinek. Az egész világnak. Ezt küldöm. Én is beöltöztem ilyen
kicsit partis ruhába. Szerintem a V-betűjén. Ezt választottam, de már látom valaki. Látom, jól látok. Kuba parfum. Ilyen kocsájnak békén. Játszott a izével. De van. Persze, az Xbox-on. Na? Mutasd meg neki, Mike. Később. Mutasd meg neki az Oda, Xbox-on. Mike, de még kérek kólát. Na? Xboxozni akarsz, vagy mi? De most mi? Összevlogolom ezt a videót, ezt az éjszakát, és most Xboxozunk egy picit. De ezek mire lett ki? Hát még be se kapcsoltuk ezt. Elkezdünk vlogolni. A jó kis partinkról. Xboxozunk egy picit. Igen. Fel fogod Danival. tenni YouTube-ra. Ki használja ezt a kubát? Én. Jó ízlésed van, én is ilyet használok. Aj, de jó. Ezt fel fogod tenni YouTube-ra. Örülök, mint a gangsterek. Aztán itt a kis YouTube csatornás Danika. Elhívtuk őt. Csókot kérünk, mert ha nem hazamegyünk. Nem szoktál futni. Csókot, mert ha nem hazamegyünk. Vlogolunk egy picit. Az első vlogom lesz a videóban. És letöltöttem videót. Iratkozzatok fel erre a jó madárra is. Még nem lehet videó, de ha lesz, akkor iratkozzatok fel. A lazikot, emlékeztek? Lehet, hogy mostanában elkezdek vlogolni. A vonatra emlékszel? Igen. Ugye? Várjál, tartsd meg! Hangot, ez jó. Vlogolni elég nehéz, de muszáj. Főleg, hogy a csatornámra is. Ha nem pakolnál rá a hangszóróra, akkor lehet, hogy hallatnád is. Közben megy a zene hátul, valaki ott bulizik. Van és töltő? Addig beszélgetsz vele. Hello! Én vagyok Dani. Hát, nem tudom. Viszlát. Be kell állítani a tévébe az Xboxot. Igen, és játszom a Távirányító! Én ezzel akarom. Azzal játszani? Igen. De ez nem jó. De miért? Azt mondod, megépíted a Minecraft házat. Oké, akkor megint. Itt van Imi, hagyja! Imi! Hagyjad, itt van-e? Hova dughatom be? Hát, oda szerintem meg nem tudnám. Nincs hely. Várjál, ne húzd be még. Most becsukhatod, húzd be. De nem tudom. Így jó. De nem szabad megfogni. Csak így. Most kérj a telefonja. Yes, sure. Kész az Xbox, be is van állítva, szóval Danika tud játszani. Melyik? A? Várjál, még betöltöm, sietünk! Hello! Nincs a sietés. Közben így táncolnak. Egy napomat össze fogom vlogolni. Ebbe az egy rövid videóba. Belefér. Közben mindjárt építeni fogja a jó madár az épületünket. Az lesz a neve, hogy jó madár. Közben a többiek itt partiznak, úgyhogy a videó és nagy rész is erről fog szólni. Tényleg mindenkinek boldog új évet. Sok boldogságot! Várjál még egy picit! Várjál, ez nem jó akkor. Azért, mert rá tudod, íríttél rá. Jó, kész, erre is majd a videóba. Ez mi ez a szám? Ja. Ja. Itt a szép kis karácsonyfánk is. Szóval nagy buli van. Volt olyan itt van a Rita is. Ah, ez nem jó. Most nem tudsz Xboxozni sajnos. Nem tud Xboxozni szegény Danika. Azt írja, hogy Oxid visz, most nem tudsz Xboxozni. Majd később. Várjatok, várjatok!
játszani, bocsi. Azért már úgy tudják. Azt fészket ír ki. Most nem tudsz játszani. Most sem tudsz játszani. Közben vlogolok ám, itt vagyok. Várjuk egy kicsit, srácok. Addig beszélsz nyugodtan mikrofonba. Van egy kicsi csiricsavar. Nem tud játszani. Mi? Nem tud játszani az Xbox-on. Mivel? Xbox-on. Nem jó. Ja. Most nem tud játszani. Most nem tud játszani. Megy ám ott benne a buli. Megy itt a buli. Összevijeztem magamat a skip. Imike, nagyon erős ez a bor. Mindenki jó ruhába öltözik ilyenkor szilveszterkor. És én iszok egy picit bort. Kóstoljátok meg! Én szeretem a bort, amúgy nem iszok bort. Hol vagy, Dani? Van működik, csak most nem tölt be. Olyan tisok csinálni. Jöjjön! Miért nem tölt? Nem húzd rá, Nem tölt be. akkor nem fog működni, hello. Miért nem tölt be? Eddig is jártam vele. Hát de most nem tölt be. Nem tudom ugye miért. Az Xbox, betölti az Xbox-ra. Miért nem megy a zene? Ja, betölti. Az Xbox tudja játszani? Nem jó. De milyen nem külön töltés kell? Igen. Igen? Miért lemerül, vagy mi? Hát, olyan, mint egy... Ja, most ez lemerül. Igen, yes, Maria. Ja, értem. És akkor hogy földugod, és akkor utána betölt. Sajnos ilyen. Olyan, mint egy telefon, egy idő után lemerül. Közben meg nem tud tölteni, mi? Vagy hát tud csak. Tönkre megy. Akkor, na, milyen a buli partit? Itt a sok leves. Majd lehet enni is. Mi ez a 3 családos tag itt? Vagy most már lassan 4. Így összevlogoltuk szinte majdnem már a felét ennek a csodálatos epic videónak. És még mindig nincs vége a buli partinak, úgyis majd diszkóbombát fogunk dobni. Gyere, Danika! Nem folytatod a csatornádat? Nem. Abba hagyod a csatornádat? Miért? Molly! Mi vagy, Molly? Molly, gyere! Nem jó? Boldog új évet! Működik. Itt az a hülye Kristóf, és itt az a másik gyerek is. Persze sokszor túl rá rajta. Na, úgy néz így ki, bajszos sokállal. Mondd valamit a videóban. Nézd, hogy nézel ki? Éppen hogy vége.
Én már felnőtt vagyok. De hány éves vagy? Most leszek 19 márciusban. Az jó. A fiam egy 13 éves a Péskó. 13 éves. 5 év van közöttünk, nem? 5-6. 5 év. Hát ez nem olyan sok. Ha meg szép videóképű vagyok, ezért van minden másnap új barátom. Kinézek egy kicsit, és bulizunk. Közben itt a jó madár is. Látjátok, milyen szép hosszú haja van? Iratkozzatok fel rá is! Nekem már nincs otthon, nem is volt. Hogyha semmit nem ért, hallod? Akkor gyere velem. Megyek velem. Kicsim, átmegyek a Ricsivel, jó? 200 megapixeles. Enyémbe pedig 205. Közben a zene is megy. Ricsi, nálad van a kulcsom? Igen. Add ide. Hát mentek? Hozunk petárdat. Jó. És nem ilyen kutyát, hanem ilyen a villamos. Főrepül a levegőbe. Az jó. Sokáig távol. Thank you so much. Nézzük, milyen idő van kinn. Este van, sötét van. Már ilyenkor este is petárdáznak. Ja. Este van, mint ahogy látjátok, szép, gyönyörű idő van, este van, és nem látszik a kamera. Annyira fáj a fejem, ez valami hihetetlen. Közben az a hülye sapka is rajtam van. Úgyhogy remélhetőleg lesznek jó vlogok. De videó is lesz hamarosan. Abból is rengeteg, már lassan már 5 videót felraktam. Nem tudom miért, rengeteg angol kommentelő írt nekem ilyeneket. Jaj. Rám is álmodod? Igen. Igen. De szép. Tessék, itt a sapkád. Hogy kell ezt a hajat felvenni? Én is asszony leszek most, jó? Gyerekek. Na, mostantól nő lettem. Úgy áll rajtam, mint egy öreg asszony lennék, de nem amúgy. Apám, ez hogy áll, apám? Jaj. Közben elsőtt egy újabb sapka, Így áll. egy csüvi sapka. Miért mentek át amúgy a Ritánit? Jöjjön hozzá. Dobunk petárdát is. Ez hogy áll? Közben itt szól a zene is. Úgyhogy nincsen parti nélküli tartalmunk. Úgyhogy lehet, hogy lesznek vlogok, mindenféle elszósító videók, de már 20 perc eltelt. Van itthon petárdánk? Úgyhogy megyünk petárdázni, és jól eldobjuk a petárdát. Hogyha akarok, ha nem, akkor nem. Na szóval itt tartottam, hogy lesz petárdadobás is ott kinn, ott a jó hidegbe kinn, vagy kinn. Ott előttünk van a bejárat. Közben jön megint a jó madár, és petárdadobás következik lassan, de egyébként mielőtt még tovább mennénk, karácsonyi fényben világítsuk meg a szobánkat. Amikor világít egy ilyen
Jó, az működik? Hallod, Ivike? Ivike. Hallod? Polly! Hallgatjátok a jó zeném? Na, felmondva a gyerekpesgőt. Ivica, luxotok nincsen, mi? Itt a gyerekpesgő. Hát azt még várunk. Van ügyét, döntsél magadnak pohárba. Mikor nyitjuk ki? Éjfélkor? Éjfélkor nyitjuk ki? Vagy bontsuk ki éjfélkor? Annyira sokszor mutatom már az arcomat, és semmit nem mutatok körülöttem, szóval most csak körülöttem lesznek felvételek. Remélhetőleg itt van Anuci. Az a Dávidnak a száma, az a Dávidnak. Itt néz ki a terület, eddig így állunk, igazából nem vagyunk nagyon sokkal erőlébb. Itt világított gyönyörű fény, és igazából szerintem megvárjuk az estét ezzel a jó madárral. Csatlakozott ő is a videóhoz. Nem. Az pont az anyukáiké. Mutasd meg neked ezt a kupac fejedet. Nem látjuk a testedet. Itt vannak jó pár eszközök, szóval ezeket is majd, mint hogy én nőnek költöztem, almazék is fogom most spinkelni. Fű. Vicceltem. A Ricsi. Ja? A telefonja. Öttök magamnak egy kis üdítőt, ha... Ja, hagyjuk. Xbox kontrollereket elpakolom minden, mert útba lesznek. Karácsonyfája pedig lehet, el fogom venni a szaloncukrot. Milyen zenét raksz be? Végre egy kis buli. És éjfélkor is fel leszünk. Először is felveszek egy kis kabátot, megnézzük milyen idő van kint. Ideg van. Vagy hogy néz ki a külterület. Csak nem fogok megfogni. Fekete az idő kint. Valaki dobál petárdákat. Jaj, de hideg van itt kint, Istenem. Na, így néz ki a terület kint. Meg tudok fagyni. Közben a jó madár is kijött. Nem fogsz megfagyni? Nem. Muti. És bemegy erre. Ez a nagyon sötétség megrontja a live-omat, úgyhogy köszönöm a 20 feliratkozót. Tőletek. Csak tőletek. És sok kommentet, amit írtatok nekem. Főleg ezt a angol kommentelőknek mondom, és rengeteg dude kommentet kaptam, hogy mikor lesz már ilyen multiplayer, meg ilyesmi. Úgyhogy lehet, hogy majd lesznek multiplayerek is a játékba, mert szeretek multiplayerezni. Eddig azért jelent meg pár ilyen videó, mert hogy én ki nem bírom hagyni azt a játékot. Közben dobálja nekem a tűzijátékokat, úgyhogy nagyon figyelm kell, hogy el találjanak. Közben egy kicsit sétálgatok ki a jó madárra. Hol vagy jó madár? Betakom a kék ide, ott jön a jó madár. Én vagyok a szörnyetes. Félni kell tőle. Megfagyok valami pulcsit azonnal. Először egy kis befutok, veszek fel egy pulcsit. Az első vlog, ami most van ezen a csatornán. Eddig mindig csak gameplay videó volt, gondolom ma vártatok, hogy ehhez hasonló videók is kerüljenek fel a csatornámra. Ne csak mindenféle gameplay. Úgyhogy megyünk be, aztán kezdjük meg a dolgokat. Először is felveszek valami jó bundás kabátot, hogy megfázzak. Mert már így is fagyni kezdnek. Na hát, mint ahogy mondtam. Jó kapcsi. Na szóval vegyük fel ezt a jó bundás kabátot, és nézzünk ki az udvarra. Udvarra, ki az utcára. Itt tartom a kamerát. Jó madár! Na,
mehetünk kifele. Igen, vagyunk, ne felesüket. Neki is van csatornája, és iratkozzatok fel rá is. Én lány vagyok. Basz a szalkálad. Gyere ki. Én lány vagyok, nem fiú, mindenki tudja, hogy én lány vagyok. Csak annak átszálszozza magát. Nézzünk egy kicsit az udvarra, megyünk át a Ritáékhoz. Aztán utána pedig... Nem megyek el oda. Ennyit, hogy mit csinálnak a többiek, mert már nagyon régóta ott tartok, hogy még mindig nem látom őket. Már több mint egy órája elmentek, és már olyan korom sötét van, hogy szinte a kamerám is alig látszik. Szóval lehet, hogy jó madárral elmegyünk majd. Gyere, jó madár, gyere gyorsabban! És visszamegy. Legalább jó, addig legalább nem tudok beszélgetni veletek. Gondolom sokan akartatok magyar tartalmakat a csatornámon, mivel már alig volt videó, és bement a jó madár, nem szóltok ám videósok! Bement a jó madár, úgyhogy fussunk utána. Na szóval, befutottam a jó madárhoz, és hát igazából megnéztük, hogy mit csinált. Megnézzük, mit csinál a jó madár. Na szóval, haza is értünk. Itt vagyunk, beértem már otthon. Itt vagyok, közben a kutya is itt mászik rám. Hát kétszeres többet ki volt meg a faszkidja. Végre! A hideg idő kint nagyon jól kint vagyunk ám. Mikor dobjuk el a petárdát? Addig lehet, hogy nem kell, abba kell mondom a vlogolást. Mert úgy sem megyek vele semmire. Most ott tartok, hogy fel vagyok öltözve. Ezt meglátjuk, hogy mi lesz. Mert már 30 fél órára megy a videó, és még sehol nem járunk, úgyhogy iratkozz fel! Nem látunk ki a többieket. Közben lesz még rosszabb zeneszámot, hallgatják a többiek. Addig én eszek egy szoncukort a fáról. Azt meg leesik a szoncukort. Na szóval értelemszerűen itt van a szoncukor. És ezt fogom majd megzabálni. Szerintem veszem a kabátot most, mert már megfagyok. Szétfagyok. Addig várom már a petárda dobást éjfélkor. Addig muszáj lesz volna, mert legalább egy órás videót fel kell raknom. Élőbe fogom felrakni, szerintem, hogy nehogy is, miről beszélek. Na szóval, arról van szó, hogy ezt videóba fogom felrakni. Tehát legalább egy órás lesz a videó. Ha nem lesz egy órás, akkor nem lesz egy órás, ha lesz, akkor lesz. De majd éjfélkor. Éjfél előtt 5 perce, jó? Közben nekem húgyóznom kell, úgyhogy bocsánat. Éjfélkor, jó? És egy üzekben szilveszter, jó? Danika. Szilveszter van ma. Adj egy puszit nekem? De kis jaj, te kis Danika. Te kis Danika. Nekem is ilyen kis fiúm volt. Voltam már. Most már 13 éves a Kristóf. Most már 13 Ennyi éves vagyok, féltek. A Kristóf. Ha tudjátok mennyi, írjátok le komment szekcióba. Jó? Adj egyet. Aksitről tört. Igen? Igen. Ha kérdelfedőt. Jaj, te kis... De simán rá lehet rakni az akkumulátorokat, Igen. azt abba töltik. Igen. Kis Danika, ugye? Valaki csörög. Te. Alig várom már a petárdálást. Jó. Jó. Egy szereket tölt is. Nem tudtam, nem szólsz. Te. Mert fél órára megy kereken a videó. És még semmi értelmeset nem Te láttatok. kis vidám, jaj, te. Ha ilyen pici van a kisfiam.
Jaj, csak már nekem nagyfiam van ám. 13 éves a Kristóf. Közel annyi idős vagyok, mint a Ricsi. 13 éves. Vlogoljunk. Na, Alig várom már, hogy petáldát dobassunk. na. Kis Dalika, milyen szégyellős vagy? Nem. Nem. Szégyellős vagy? Közben ott van a kanyáik is, csak nem tudom felvenni, mert rá a kamerám. Nem. Most már menjetek haza, és pihenj egy kicsikét, jó? Egyél, így át. Sok virslit. Tényleg, nem veszünk virslit? Tenyerek. Jó? Évvégül. Jó? Mindjárt évfél lesz. Jó, micsoda, még mindig nincs évfél. Hát de, te. Addig vlogolnom kell egészen évfélig. Most hazamész? Azt hittem már. Pöcsös, ugye Nonika? Hol vannak már anyáik? Mindjárt jönnek szerintem. Megnézem. Hogy hol vannak. Addig ülünk és várunk. Hogy hol vannak anyáik. Hát a fiam ilyen voltál. Mindig ezt csináltam. Minden egyes pillanatban kérdeztem, hogy hun vagy. Te is ilyen voltál. Te hula része vagy. Te kis pöcsös. Hogy hol vannak anyáik. Játékot. Mit? Jöttek már fel tűzik. Ja, tűzi játék! Ilyen fattonászok. De nem szóltok! Úgyis az izé volt. Az csak petárda volt, de ma, vagy 3 napja, 4 napja petárda. Megjöttek? Nem Olyan hideg van kint, hogy az valami hihetetlen. Megint nem hoztam el a kabátomat, szóval megfagyhatok. Nem tudom, milyen dúlanászokat hallottam. Nem szedjük fel ezeket a petárdákat, amíg itt vannak lenne felül. Ott jönnek-e? Vaj, de milyen hideg ez az idő. Petárdák még vannak lenne a földön, és majd meg fogjuk őket gyújtani, és tűzjátékozni fogunk még most. A videó szóval élményes lesz, hogy ti is élvezétek ki, ha tehetitek. Lehet, hogy hosszú lesz, de az lényeg, hogy van valami. Mert ha nincs, akkor az meg az lesz a baj. Hogy nem vlogolok, sose. Hogy kíváncsi volt, hogy én hol voltam katona, mert elmeséltem neki, hogy hol voltam Ezt katona, visszadom. és meséltem neki, hogy hol volt, merre volt. Kérdezd el, hogy azt mondja, Ibike, mit szólna hozzá, azt mondja, hogy ha bemennek. Sikerült bedugni is. Te nagyon beszoptál. Nem is ők Kocsival voltak. hallott pedig. Nem ők voltak. Nem. Átvertelek! Ez az! A videóba vissza fogom neked adni. Visszahatozom még ebbe a videóba. Meséltem el neki, amiről ugye nem. Nem ők voltak, tényleg, Mutina. Elment a tanul. És semmilyen duda, semmi. Hát akkor itt tudunk a kocsi mellett. Itt vannak a petárdák. Ez a ti kocsitok. No, nem az ilyenki. Elnézek egy kicsit erre. Nektek hol van a kocsitok? Hátul. Tessék? Hátul. Melyik? Tessék, hátul. Melyik hátul? Hát háza mögött. Az a baj, hogy nincsen fény, azért nem láthatok, de majd ki fogom világosítani a videót. Menjünk Ha talán én ma anyáékhoz. sikerül. Közben a jó modárral elmegyünk anyáikhoz. Hát mi vagy? Én anyukám nem az övé. Elmegyünk az anyához. Aztán megnézzük, hogy mit csinálnak. Mert már több mint egy fél órája akár otthon vannak, úgyhogy siessünk oda, mert már nincs rajtam kabát. Nagy aztán megfagyok. Filmet belőle. Hát ahhoz mi nem vagyunk közel. Te maradjál itt. Annyit mondott, hogy elmegyünk. Alig várom a jó kis időt. Hé, várjál meg! Mindenki kint van az utcán. Ilyen fogyós szar időbe. Legalább itt van világítás, szóval látok egy picit. Talán mintha látnék egy picit. Ó, ez mi a szar? Ez kicsoda? Már bakker, megijedtem, apám. Megijesztettél, visszaadtad a videóból, törzsies.
Hú, vannak az anyádék. Közben olyan sötét van apám, hogy semmit nem látok. Tényleg megijedtél? Úgy jönnek szerintem azok. Big brain vagyok. De mi volt ez a kattanás? Mária, neked szóltál, mit keresünk? Hát téged kerestelek, mert már fél órája elmentetek. Szép az idő. Közben tolatok azért. Igen? Egyedül nem jössz ki, akkor meg önnék. Úgyhogy menjünk szépen, tolassunk haza. Nem látszok, de itt vagyok. Ekközben jó sötét lett a videóban, mint hogy látjátok, most fejreállt a kamera, azért lett ilyen sötét. Úgyhogy nem tudom, mi lesz ezzel. Felvettem a kamerát most. Szerencsére nem ment tönkre. Fejreállítottam véletlenül a kamerát, ott volt lenne a földön. De szerencsére nem tört semmi össze. Úgyhogy mehet tovább ez a hülye vlog videó. Közben haza siettünk, és anyáikat vártuk, hogy mit csinálnak, mert rengeteg munkánk volt még azon kívül is, és semmilyen olyasmi dolgot nem hallottunk róla, hogy semmilyen petárdorobás, semmi. Úgyhogy nézzétek el ezt a vlogba. Most azért fekete a képernyő, mert nem láttuk, de nagyjából már haza is értünk. Nem akartam végigmenni az utat. Megint valaki jön be. Danika, anyádék sehol nincsenek? Jönnek. Vigyáztam rá, nem tudsz előtt az autó. Nem megy ki az A ládán voltam. Szia, Móri. Jaj, Morzsi. Morzi. Jó napot. Hol a zene? Közben megvacsoráztam ám. Ja, hoztad a snacket is? Hoztál nekem kaját? Danika, hogy nézel ki szívem? Hát én Hova tettem a tagot? úgy, Ott volt az asztalon még. hoztál nekem Megfagytam a vlog kaját? közben. Hát az nagy szarab, nem tudom, minek Hát miért? Adj egy tálat, Mónika, léci. Az micsoda? Nem az minek hoztad, azt minek hoztad. Hogy minek hoztam? Hogy Hát az elfogjon nagy az is. szarab úgy. Nem baj, lehet, hogy a Kristóf meg... Én megettem szívesen. Hát de nem az egész, hogy De gondoltam. nyugodtan. Eszek Adjál belőle. tálat. Adjál tálat, ha döntek. Eszünk egy kis chipset. Én honnan tudom, hogy Anyu, csörgessé már meg. Na mi van? Hát ott van ott állt valahol a telefonod. Nem tudom, hol van. Hol van a telefonja, Ricsi? Direkt mondta, hogy ne nyúljak hozzá. Apu, Hát pedig adottam, mint az előtt. Apa! apa, hol van a Ricsi telefonnak? Ott van apu zsebében. Oda neki, de el ne egyszer. Azt keresem. Adja tálat. Ettem hurkát. Miért nem vittél anyu enni valamit? Éhes vagy, drágám? Hát jó van, majd hazamegyünk, azt tesző akkor. Jó, kicsi? Ez micsoda? Ja, Az tokilikör. Hol van a másik kalapom? Ja, ott van. megettem. Megetted? Jó van. Trombitáim. Merre? Itt egy Doritos, háromszög. Apu, megcsináltam. És a pici trombitáim? Hol vannak a pici trombitáim, drágáim? Hát itt van egy benne, és van egy kéne egy másiknak lenni. De a többi hol van, babám? Kicsiket csinálsz zenét? Meg egy fújókának. Jó zenét ám csinálj, Meg ne? egy fújókának kellene. Én értek a zenéjét, meg a... Várj, de ne azt tönts ki, haló! Ez is jó, nem? Ne, ilyet akarok irat, hogy tudjuk rákcsálni közben az ital véget, rákcsáljatok, mert akkor nem állt meg az ital. Az nem jó. Ne önts ki, azt tedd meg nyugodtan. Én nem bírom ezt megenni egyedül. De hát akkor meg megeszed később. Ide rakok ilyet, tessék Danika, egyéb perecet. Én otthon is eszek. Nem, itt most szívos vagyok. Finom van, de rákcsálja, Mólikon, nyáron, meg azt csinálom. De hallod, anyám? Nem pedig egy szíves öreg. Szerettem volna változni, hiszen egyszer
edzésben maradtunk. Mondom neki, no, mikor van? Meglepődtem kicsi, mert gyors volt a válasz. Ma este 8-kor tegyek válasz. Induló szerelem, forró szenvedély, és többet a piros, romasztagos a vér. Olyan volt ez, mint egy rózsaszín álom. Janika, hol vannak a trombiták? Keresétek a Kristót. Volt csupán semmi más. Kabátot le. Itt egy, itt egy. Meg elrakjuk, nem kell neked az állatot. Ott van másik trombitát. Szedjétek össze. Miért? Nem hoztam nézni. Mert kicsit kimegyünk együtt. Milyen finom ez a cucc? Jó, együtt majd. Danika, van pohár? Nagyon jó. Mondj, gyere, itt vannak a poharunk, gyere. Nekem nem van. Nem kell nekem pohár. Nekem itt van kell, köszi. Van jön több? Nem. Köszi. Nekem van otthon. Egy. Ez finom. Kicsit leülök. Ez finom. Esztendős lehettem talán. Várj, mindjárt jövök, csak ki kell mennem telefonálni. Pro. Igen. Mi van? Nekem még ilyenkor is üzletelnem kell. 16 éves, itt vársz te. Ilyen jó. A 19. A 18. Talán, mikor engem tanulónak adott az anyám, utcát, teret nem ismertem, házak között eltévedtem, rám talált egy barna hajú lány. Szép hangjával megkérdezte, hogy én ki vagyok, szép hangommal rám feleltem, hogy én ki vagyok. Taxiába beültetett, szállodába elvitetett engemet a barna hajú lány. Nem jó ezt a füstöt beszippantani. Én japánnal akarok lenni. Apa akar lenni. Mindannyian cíztek. Hallod, mutasd meg neki az Xbox-ot, csak. Nem tudom. Az Xbox-ot. Itt a gyenge pesgő. Nem akarsz még inni? Ihat. Nem kell, köszi. Egy barna hajú lány. Szép hangjával megkérdezte, hogy én ki vagyok. Szép hangommal rám feleltem, hogy én ki vagyok. Taxiába beültetett, szállodába elvitetett engemet a barna hajú lány. Nem sok idő, de ha vársz valakit, már
tűselő. Vászonodva múlnak a percek, amíg egymásba kelnek a beteg lelkek. De az is lehet, hogy a holnap nem vár, csalódás lesz, felébred nem már. Mert ha az álmod valóra válik, lehet, hogy hamar szépen válik. Reggel, mikor felébredtem, zúgott a fejem. Azt sem tudtam, hogy az éjjel mi történt velem. A szobákat végigjártam, sehol senkit nem találtam. Belépett a barna hajú lány. 9 óra elteltével újra jut a nyár. Ablakomban repült be egy szép új madár. Hiába is esegettem, hiába is kergeteztem, hozott egy kis barna hajú lány. Na szóltam, szóval ültem eltűnő kicsit, mert nagyon éhes voltam. Azután együnk egy kis szaloncukrot. Egyenesen a fáról. Tudjátok, hogy szeretem a szaloncukrot, ezért most bezabálok egyet. Hosszú haját megsímogatnám. Én rám vár már oly rég a barna hajú szerelmem. Szabad leszek egyszer, csak téged kereslek. Gyertek már! Dobjuk! Mit dobunk? Na, elérkezett a vár pillanat, dobunk tűzjátékot vagy petárdát. Elindulunk most kifele, amiután bezabáltam magam, és mehetünk is ki. Főleg úgy, hogy most már lassan egy órás lesz a videó. 4 fal között éltem évekig. Vártam sokat, de nem jött a levél. Vannak a petárdák. Nem szeret már engem a barna hajú szerelmem. Szabad leszek egyszer, csak így. Amíg a jégből sapkát megy, akkor váglak. De akkor váglak. Régen gyerekkoromban az utcán járnak és nem tudtam még mi is a tét. Rájártam már két és ő volt, becsületem meg már volt egy föld. Nem jön a gyert, már jött a lejtő. Néha tű, néha felejtő. Jaj? Nem kemény. Üttem rá. Ja. Akármerre járunk. Gyertek! Ide gyertek, a pillanatot csak itt. Hol laknak? Az még van. Nagyon fogjuk ki. Gyere, Danika! Gyere, Dani! Gyere, Dani, te gyújtod meg! Na gyere! És megyünk petárdát dobni. Jó. Gyújtsd meg! És a gyújtót nem eldobod, hanem fogod a kezedbe. Gyere, gyújtsd meg! Eldobjuk a petárdát. Na! Kit? Jó, gyere, segít! Danit. Ricsi. Halló? Na, menjetek. Jön a... Ez fájni fog. Ez fájni fog. Vigyázz! Dobjuk a petárdát. Látod, az ott szari? Ezt mondtam, először elkezd szarni, azt recsegel. Szakít. Itt dobjuk el a petárdát. Ah, megijedtem bakker. Megijedtél? Szakít! Dani! Na szóval eldobtuk az első petárdánkat, nem látok. A harmadik Na petár. menj oda, akkor éghoz, Dani, mert ez fel fog repülni. Most nézzük a felrepülős petárdát. Hova támasztam, hogy azt elfújja a szél? Mert ez először elkezd forogni. Ez mi ez? Már tűzi játék? Igen. Ki már tűzi játékodik valahol. Ott fel szerintem. Ott a Kodályban vagy mi az. Melyik Danika, utcán? hozzá ide nekem 2 követ.
Nagyon. Ja, de jó. Sötét van. Közben Rita is videózik. Várjál. Nem látok, az a baj. Meg. Ja, Hozzá még egy. látszódok most remélhetőleg. Egy picikét pixelt látszuk. Elrúgta. Itt van a petárd, amit majd el fogunk dobni. Várjál, az itt talán jó lesz. Ez még egy kör. Ez fel fog menni? Ez felfele fog repülni, vagy mi ez? Felfele, nehogy beessen oda alulra. Hát, de menjetek hátrébb, mert főre. Fölrepül. Gyere Danikó onnan! Ellen most veszem videóra. Vihar gyújtót, gyere! Hát, lehetnám. Figyelj. Azka! Ez kicsit ijesztő volt. Van még egy? Megijedtem. Na menjünk következőre, dobjuk a következőt. Vigyázz! Látszik. Most már nem kell. Hát ez milyen hülyeség? Meg van egy ilyen kutya. De nem baj, majd később. A vihargyújtóval jobban. Boldog új évet mindenkinek, az egész YouTube-nak, és mindenkinek, aki nézi ezt a videót. Boldog új évet! Jaj, vigyázz! 2024! Valahova! Megint finking gondolom. Hát először szarít. Nem látod, hogy neki azt? Sokat elvan. Hát ez ennyi volt. Már 52 perces lett a videó. Na gyere, menjünk! Mentek? Menjünk itt egy picit. Menjünk be. A kutyabár nagyon ugatszik, be kell mennünk, szóval go befele. Na most végre lát mindenki, én is látok mindenkit. Majd tedd el, aztán majd később. Később. Mozi! Itt van a mozi, utána. Nem tudom, hogy ide. Az ilyen gyerekeknek van. 6 évesen rá. Mi? Raklagás. Grúzolsz be a szád. Játszhatok? Játszás, igen. Fiad. Gyere Danikó onnan! Már lassan már egy órája megy a videó. Sikerült, tölt éveseket. Szerintem én ijedtem meg a legjobban. Tök jó sikerült. Én ijedtem meg a legjobban szerintem. Itt a gyerek. Figyelj a gyerekek miatt, tudod, hogy... Gyere, Darikám. Mónika, várjál majd is! Jó a buli, mi? Várj, hadd megyek le, a kabátot. Játszhatok? Ja. Ja, játszhatsz, igen. Neked is sikerült, Kristó? Igen. Sikerült megijednem. Menjünk be, és nézzetek, mi lesz a következő hívás. Mintha mindig folyna a folyam, folyik is bizony, de ne sikerült! Kocsmáros bizony abból él. A zenekarnak is jó itt a dolga, mulat a Pista is meg az Olga. Szórják a pénzt a jó magyar forintot, igazítják a jófajta jogingot. Danikó, hogy tudsz? Élik a kocsma, Danika!
Mónika kicsit a végesen. Összekelt a tálba feszünk. Kristó! Összeszedett a tálba, mert anyát kibújtottam. Ja. Anyukád volt. Na, itt vagyunk. Most nem. Összeszedtem ezeket a cuccokat. És még csak 5 felest ittem összesen. Húha! Szóval szerintem érjünk egyet, nem? Szerintem már nincs meg ki, azt most miért? Ne igyál már mindent. Sör. Azért fintorogtam. Azt hoztátok el, gyere, adj egy csókot. Adj egy csókot. Nem a számra, arcomra. Nem gondoltam, bazd meg. Ezt elbonthatom? Majd éjfélkor felbontjuk. Eldúl. Júj, mi az? Nem jól benne. Azt elosztottátok volna legalább 2 fele. Ja. Mert amúgy ebben csokilikör volt. Gyere, szétöntjük 2 fel. Nem kell, itt van a felé. Hányit ő fejre állok? Hallod? Ebben öntje, de ne így. Hát buzulni akar anyád. Mit akar? Buzulni. Azt mondja nekem, még soha nem ült az ölembe. Bele akart. Jó, hagyjuk, jó? Bele rá szép Mónika szó. Kezdj ilyen bort, ilyen rossz, valalam. Mit fog mutasd meg neki? Mit? Hadd játszom. Nem tudom berakni. Mert? Várj, mindjárt lesz zene, csak telefonálok. Ki beült? Mi meg mindig nem töltözött föl? No. Tudom, nem töltődött még fel. Te egyáltalán bedugtad? Amikor még játszottak, akkor betudtam, de nem fel kell tölteni. Mert holnapra feltöltöm. Nem holnapra. Te. És addig már szétnél is fel? Fel. Nem akar? Egyéb babám. Nem vagyok illás. Már láttam. Már láttam, hogy nem vagyok. Egyébként. Föltöltődik, akkor tudtok játszani Kristóffal, jó? Oké, babám? Igen. Jó. Látod a Mónika mit adott neked, drágám? Kib. Mi van? Látod, nem csinálok semmit, azt már most kerestem 5000 forint. Ne? Üzletelek. Kivel üzleteltél? Hát, ha te tudnád, hogy én kikkel üzletelek. Leszeked már. Egy picit eszek. Talán menjünk tovább. Hát az egy festmény, hát Fedezd fel az Etele Plaza világát és a kedvenc márkáidat. Ismerd meg, nem? De még kell rá? Adjál rá hangot! Ha menjél ki és hallani fogod. Hát ez mi? Hát adjál neki hangot! La-la-la-la-la-la-la, Móni! Hol vagy? Hát gyerünk, Móni! Gyere, kicsi! Mindjárt megyek. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot. Lehet, hogy unalmas volt, de ha szeretnétek több mint egy órás vlogot látni, akkor iratkozzatok fel.
És még egyszer is boldog új évet kívánok mindenkinek! Sziasztok!